Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a csatornámon, és ezzel a videóval egy új, régi korszak indul ezen a platformon, ugyanis szeretném visszahozni az old school beauty, smink tutorial videókat. Ezzel a sorozattal szeretnék egy olyan eszenciális és stabil tudást átadni nektek, amit akár szakmabeliként is használhatok, hogyha sminkesek vagytok, de akkor is nagyon hasznos tud lenni, hogyha csak otthon szeretitek igazából saját magatokat sminkelni. Amikor gondolkoztam, hogy ezt a sorozatot hogyan szeretném felépíteni, akkor az első gondolatom az volt, hogy mindenképpen az alapozó választással szeretnék kezdeni. Ez a téma olyan, amiben azt érzem, hogy még mindig nagyon sokan el vannak veszve, illetve az üzeneteim között is ez egy állandó kérdés, úgyhogy arra gondoltam, hogy csinálok egy átfogó videót azzal kapcsolatban, hogy mire érdemes figyelni, amikor alapozót választasz. Ezt a videót nagyjából 2 kérdéskör köré lehet építeni. Az egyik az az, hogy hogyan találjuk meg a megfelelő alapozót, mármint márka és típus kapcsán. A másik pedig, hogy ha már megtaláltuk a megfelelő alapozót, akkor abból hogyan válasszunk színt magunknak. Első körben tehát beszéljünk arról, hogy hogyan érdemes kiválasztani a számunkra megfelelő alapozó típust, és hogy milyen adottságokra kell odafigyelnünk. Itt fontos megemlíteni, hogy minden alapozónak megvannak a maga adottságai, és nekünk is megvannak a saját adottságaink a bőrünkkel kapcsolatban, úgyhogy érdemes ezt a kettőt mindig párhuzamosan figyelembe venni. Általánosságban elmondható, hogy 3 finist különböztetünk meg, a fényes finist, a matt finist, illetve a szatén finist. Ez nem azt jelenti, hogy a piacon ez a 3 finis létezik, hanem ez egy skála, amin az alapozók istenigazából mozognak. Minden alapozónál figyelembe kell vennünk azt is, hogy milyen a bőrtípusunk. Például egy matt alapozó teljesen másképpen fog mutatni egy száraz bőrű arcon, mint egy zsíros kombinált bőrű arcon. Míg a kombinált bőrt egy picit kiegyensúlyozza, a száraz bőrt tovább tudja szárítani, így pontosan emiatt nagyon fontos az, hogy milyen finist választunk magunknak, illetve itt figyelembe kell venni azt is, hogy milyen igényeink vannak. Simán lehet az, hogy neked szárazabb a bőröd, viszont nem szereted a fényes hatást egyáltalán, és inkább egy szatén matt alapozóhoz fogsz nyúlni. Szárazbőrűként is fel lehet rakni egyébként matt alapozót, és zsíros kombinált bőrűként is föl lehet tenni fényesebb vagy szatén alapozót. Ez abszolút arra van bízva, hogy te személy szerint mit keresel egy alapozóban. Szintén egy nagyon fontos adottság egy alapozónál, hogy milyen fedéssel rendelkezik. Itt is természetesen meg lehet különböztetni a könnyű fedést, a magas fedést és a közepes fedést, ugye ami a 2 között van. Tehát mik azok a szempontok, amikre érdemes figyelni az alapozó típusának a kiválasztásánál? A fedés, a finish, az, hogy milyen típusú a bőrünk, illetve még van egy, ami egy kicsit ilyen opcionális lehet, de az is befolyásolhatja az alapozót, hogy milyen termékkel applikáljuk. Hogy mivel applikáljuk fel. Egyrészt felaplikálhatjuk az alapozónkat ecsettel, ami magasabb fedést és mattabb finist fog eredményezni, teljesen mindegy, hogy milyen alapozóról van szó. Míg ezzel szemben használhatunk egy szivacsot is. A szivacsnak van egy olyan különleges képessége, hogy a nedvesség tartalmának köszönhetően minden alapozónak a fedését is lágyítani fogja, a finisét is könnyíteni, tehát egy mattabb alapozó is egy picit fényesebbnek fog hatni, hogyha egy nedves szivaccsal applikáljuk fel. Vannak olyanok, akik pedig egyszerűen a kezüket használják az alapozó felviteléhez. Ez is teljesen rendben van, nagy valószínűséggel ilyenkor lesz a legalacsonyabb fedés se az alapozódnak. Bármilyen alapozó finist illetően azt gondolom, hogy ez lesz a legtermészetesebb verzió. Finishen nem igazán változtat, viszont a fedésen mindenképpen könnyít. Hogyha ezeket a kérdéseket elkezdjük szépen kibontani magunknak, akkor ki fog kristályosodni az, hogy milyen típusú alapozó lesz, ami nekünk megfelelő, és ezután lehet áttérni a másik kérdéskörre, hogy az adott alapozón belül, tehát mondjuk miután én kiválasztom ezt a Bobbi Brown alapozót, milyen színárnyalatban kell gondolkoznom, hogy az passzoljon a tónusaimhoz, a színmélységemhez, és úgy általánosságban a bőrszínemhez. Színválasztás tekintetében én mindenkinek csak javasolni tudom, hogy professzionális üzletből
válasszon alapozót, mert ott azért vannak szakmabeli sminkesek, akik tudják, ismerik az adott márka termékeit, termékcsoportjait, színválasztékát, úgyhogy érdemes akár mintát is kérni, én ezt ki szoktam hangsúlyozni, a legtöbb professzionális üzletben van lehetőség mintát kérni. Ahol nincsen, azok ugye a drogériák, illetve én belefutottam már sajnos abba, hogy Douglas üzletekben sem adtak, valószínűleg azért, mert az adott termékből elfogyott a termékminta, amiből tudnak adni, de általánosságban azért érdemes rákérdezni, hogy hát ha van lehetőség, vagy még van-e teszter belőle, amiből tudsz hazavinni. Színválasztásra visszatérve, az első nagyon fontos kérdés az az, hogy megválaszoljuk, hogy milyen altónussal vagy tónussal rendelkezünk. Itt ugye a hideg, meleg és a neutrális tónusokat szoktuk megkülönböztetni. El lehet mélyülni egyébként az évszaktípusokban is, tudom, hogy vannak, akik nagyon rá vannak erre kattanva. Én egy jó dolognak tartom egyébként, de azt gondolom, hogy azért összességben a sminkelést azt kevésbé befolyásolja, mint az öltözködést. Itt az alapozó színválasztásnál én azt gondolom, hogy ez a 3 típus vagy tónus, amire érdemes figyelni, hogy hideg, meleg vagy neutrális. Hogyan tudjuk ezeket megkülönböztetni? Ami egy ilyen rettenetesen old school mondás szokott lenni, hogy megnézzük azt, hogy az ember milyen ékszereket szeret viselni és hordani, és abból már egy jó következtetést le tudunk vonni, hogy valószínűleg milyen altónussal rendelkezik. Én is, amikor mennyasszonyok érkeznek hozzám, akkor meg szoktam nézni azt, hogy milyen színű ruha van rajtuk, hogy összességében milyen a hajszínük, milyen a szemszínük, milyen ékszereket hordanak, és nagyjából az alapján próbálom ezekbe becsoportosítani vagy kategorizálni őket. A másik ilyen módszer az még az szokott lenni, hogy ugye itt a csuklónkon, meg az alkarunkon megnézzük az ereket, hogy milyen színinek látszódnak a bőrünkön keresztül, hogyha ez kifejezetten ilyen nagyon hideg, kékes árnyalat, és egyébként ilyen rózsaszínes bőröd van, akkor nagy valószínűséggel a hideg tónusba tartozol, ha zöldesebb, sárgásabb, akkor valószínűleg a melegbe, és hogyha nem tudod megmondani, mert van benne mindkettő, akkor valószínűleg a neutrális csoportba tartozol. Kiválasztottuk az alapozó típusunkat, kiválasztottuk a szín tónusunkat, és akkor jöhet egyébként a szinte legkönnyebb, hogy milyen szín mélységbe tartozunk. Természetesen minél professzionálisabb egy márka, azért az elmondható, hogy annál nagyobb szín skálával rendelkezik, nem csak tónusban, hanem szín mélységben is, ami szerintem óriási nagy segítség, viszont tudom, hogy el tud veszni benne az ember. Pontosan ezért megint csak azt tudom mondani, hogy egy nagyon fontos és nagyon jó segítség, hogyha haza tudtok vinni az adott termékből, és tudjátok őket tesztelni, hogyha még nincsen meg a megfelelő árnyalatotok. Amihez érdemes nézni az alapozót, az semmiképpen sem az arc, inkább a nyaknak itt a középső része. Valakinek itt az állkapcsa alatt nagyon világos a bőr, ami megint csak nem jól reprezentálja azt, hogy milyen színű alapozóra lenne szükségünk. Összességében azt kell figyelembe venni, hogy az arcot szeretnénk harmonizálni a nyakkal, illetve a mellkassal. A mellkason előfordulhat az, hogy ha valaki esetleg napozik vagy szolizik, hogy egy picit barnább, mint a nyaka, illetve az arca, úgyhogy ez sem feltétlenül teljesen releváns, ezért én azt szoktam mondani, hogy nagyjából vagy itt a kulcsontnál, vagy a nyaknak a közepénél érdemes szín mintát próbálni, mert valószínűleg az lesz a megfelelő tónus az arcbőrön is. Lehet, hogy egy kicsit hosszú lett ez a videó, de remélem, hogy informatív volt és hasznosnak találtátok. Hogyha igen, akkor mindenképpen írjátok meg, hogy mi legyen a Back to Basics kis sminksorozatnak a következő epizódja, és megpróbálom majd elkészíteni nektek. Addig is pedig csodálatos hetet kívánok nektek, és ami még fontos, hogy berakom az infoboxba egyrészt a szemüvegemet, mert ezt nagyon sokan szoktátok mindig kérdezni, Lensmartos, de berakom az infoboxba, illetve a weboldalon megtaláljátok a január-február-márciusi workshopokat is, úgyhogy várok mindenkit sok szeretettel a kis csajos, sminkelős workshopjaimra, ahol nem csak sminkekről fogunk beszélni, hanem lesz olyan, ami gúos arcmasszázsos, lesz olyan, ami egy picit az önismeretről szól, természetesen az önismereti részt senki ne jegye meg, nem én fogom tartani, hanem egy pszichológus, coach ismerősöm. Instagramon már beszéltem nektek arról, hogy idén szeretnék nagyobb hangsúlyt fektetni arra, hogy a külső szépség igazából hogyan párosul a belső szépséghez, és hogy mind a kettőről nagyon fontos, hogy gondoskodjunk. Úgyhogy ez volt nekem a 2025-ös
ilyen kis célkitűzésem, hogy szeretnék olyan csajos workshopokat tartani, ahol nem csak a szépségről van szó, hanem egyszerűen a feltöltődésről, a kikapcsolódásról és a tanulásról szólnak, úgyhogy nagyon sok szeretettel várlak titeket ezeken a workshopokon, de hogyha valaki egy kicsit szégyenlősebb és nem szeretne a csoportos eseményekre becsatlakozni, akkor pedig az önsminkelő oktatásra is várom nagyon sok szeretettel. Találkozunk a következő héten, sziasztok!